Hajtsuk végre egy sík felvételezését, és rajzoljuk meg a síknak valamennyi nevezetes egyenesét. Legyen ez a sík egy dőlt sík, melyet P pontjával és első fővonalával adunk meg. A P pont nem illeszkedik az első fővonalra. Legelőször felveszem a P pont két képét, ebben meghatározom a rendezési irányt, kijelölöm, hogy mi számít a rajzomon függőlegesnek, innentől kezdve tudom, hogy mi számít vízszintesnek, illetve mi lesz a képsík tengely iránya. Legyen itt az elölnézete, itt a felülnézete a P pontnak. Második képe. Első képe, sőt pirossal kiemelem a definiáló elemeket. Ezen kívül föl kell vennem egy egyenest, egy első fővonalat, illetve kell rajzolnom egy olyan egyenest, ami lehet majd egy sík első fővonala. Tehát ellenőriznem kell, hogy milyen tulajdonságot kell betartani. Rögtön az első sorban megtaláljuk, hogy akárhogy is áll egy sík, az első fővonalának elölnézetének vízszintesnek kell lennie, képsík tengely irányúnak kell lennie, rendezési irányra merőlegesnek kell lennie. Tehát fölveszem a rendezési irányt, merőlegest állítok rá, és megrajzolom ennek a síknak az első fővonalának elölnézetét. F1, két vessző. A felülnézet ránk van bízva, hogy milyen szöghelyzetben vesszük föl, nincsen az első fővonal felülnézetére vonatkozóan betartandó tulajdonság. Viszont az, hogy hol legyen az első fővonal felülnézete a P pont képéhez képest, arra ügyelnünk kell, mert ez fogja befolyásolni, hogy dőlt vagy feszített síkot kell rajzolni. Ha dőlt síkot rajzolunk, akkor a P pont magasabban van, mint az első fővonal, ezt már definiáltuk az elölnézetben, de ez azt is jelenti, hogy egyben hátrébb is van, mint az első fővonal. Tehát az első fővonalat valahova ide kell fölvennem, hogy a síkot dőlt helyzetben ábrázoljam. Illetve dőlt helyzetű síkot ábrázoljak. Például itt. Első fővonal, első képe. Tehát ezzel felvettük a síkot, hiszen rögzítettük egy pont térbeli helyzetét, és egy egyenes térbeli helyzetét, mármint az egymáshoz képest vett helyzetüket, és ezek az elemek együtt egyértelműen definiálnak egy síkot. Most rá kell illeszteni a síkra a P ponton keresztül valamennyi nevezetes egyenesét, úgy, hogy legyen első fővonalunk, második fővonalunk, első esésvonalunk, második esésvonalunk, profilegyenesünk és normálisunk, mind-mind a síkon a P pontra illeszkedően. Az első fővonalat, ami a P ponton átmegy, nagyon könnyen meg tudjuk rajzolni, hiszen csak el kell tolnunk a meglevő első fővonalat a P ponton átmenő helyzetbe. Egy síknak az azonos típusú egyenesei egymással párhuzamosak, tehát ez lesz itt a P ponton átmenő első fővonal képe felülnézetben, legyen F1P, mint P ponton átmenő egyenes, és egy vessző, hiszen ez az első képe. Elölnézete a már korábban fölvett első fővonal elölnézetével lesz párhuzamos. Nem az első fővonal irányát vettem föl, tisztán szerkesztési praktikus okokból, hanem a rendezési irányt vettem föl, mert ehhez képest merőlegest állítottam, tehát már egy műveletet végeztem az eredeti első fővonal felvételezésével,
az már hordozhat valamiféle szerkesztési pontatlanságot, és hogyha ezt az irányt próbálnám eltolni, akkor arra újabb szerkesztési pontatlanság rakódhatna. Tehát mindig az ős egyeneshez, a legelső példányhoz érdemes visszanyúlni, így őrizhetjük meg a szerkesztésünk pontosságát. Így megrajzoltam az F1P egyenes, a P ponton átmenő első fővonal második képét. Mindkét képét ismerjük az egyenesnek, tehát magát az egyenest is ismerjük. Következzen a második fővonal. Nézzük meg, hogy milyen tulajdonságnak kell érvényesnek lenni. A második fővonal az a kettes képsíkkal párhuzamos, inkább most ebben a második oszlopban található tulajdonságok fontosak számunkra, hiszen a vetületeket rajzoljuk. A párhuzamosság miatt a második fővonal első képe lesz x1-2 irányú, vagyis a rendezési irányra merőleges. Tehát a felülnézeten kell elkezdenem a rajzolást. És a P pont első képén keresztül, hiszen P ponton átmenő egyeneseket kell rajzolni, megrajzolhatom a sík második fővonalának első képét. Az egyenes ábrázolásához az elölnézetét is meg kell adnunk. Ha egy síkban vannak az elemek, amiket itt rajzolunk, akkor az F2 egyenes metszí az F1 egyenest, tehát itt van egy meccéspont, ezt a meccéspontot rendezett viszonyban kell tartanunk, az elölnézet és a felülnézet viszonyában, illetve még a P ponton átmenő egyenesről van szó, tehát ezt is ki fogjuk használni. Tehát ezt a meccéspontot megjelölöm, ez lesz az A pont, első képe, és az A pontot rendezem a felülnézetről az elölnézetre. Az első fővonal második képére. Ez az A pont második képe, és az F2 egyenest az A és a P ponton keresztül elölnézetben is meg tudom rajzolni. Második fővonal, második képe. Ezt az egyenest ebben megrajzoltuk, egyértelműen ismerjük. Kell rajzolni egy első esésvonalat. Keressük meg az ismert tulajdonságot, a felhasználható tulajdonságot. Az első esésvonal első képe merőleges az első fővonal első képére. Tehát megint az első képsíkon kezdek dolgozni. Merőleges kell állítani az F1 egyenes első képére, és a P ponton keresztül menően megrajzolhatom az első esésvonal első képét. Ezt a merőlegességet tartottam. Hogy megrajzoljuk az elölnézetet, megkeresem az első fővonal alkotott meccéspontot, B pont lesz itt most, és a B pontot rendezem az első fővonal felülnézetéről az elölnézetre. P ponton és B ponton keresztül elölnézetben is megrajzolható az egyenes, tehát ez az első esésvonal második képe. Mindkét képét megrajzoltuk, kész az egyenes ábrázolása. Második esésvonalat is kell rajzolni. A második esésvonal második képe, merőleges a második fővonal második képére. Tehát most a második képen kell elkezdeni a munkát. Fölveszem a második fővonal irányát, második fővonal képének irányát. Merőlegest állítok rá a P ponton keresztül menően, és ez lesz a második esésvonal második képe. A második esésvonal egyrészt átmegy a P ponton, másrészt metszí az F1 egyenest, a
C pontban, és ezt a C pontot rendezhetem a második képről az első képre. Az első fővonal első képén kijelölhetjük. C pont első képe, P és C ponton keresztül megrajzolhatom az egyenes első képét, a második esésvonal első képét. Kell a síkra rajzolni egy profilegyenest. A profilegyenest nem említettem meg ebben a felsorolásban, de korábbi feladatból emlékezhetünk rá, hogy a profilegyenes olyan fajta egyenes, ami a harmadik képsíkkal párhuzamos, ennek következtében elölnézete és felülnézete is rendezőirányú. Tehát ilyen könnyen egy vonalzó állással meg lehet rajzolni a profilegyenes két képét. Kis P-vel megjelölöm, a második képe, az első képe, de emlékezhetünk rá, nagyon fontos, hogy ez még nem elegendő a profilegyenes egyértelmű ábrázolásához, még a két kép alapján nem tudjuk eldönteni, hogy pontosan hogy is áll a profilegyenes a térben. Ez még csak egy valahol ebben a síkban levő profilegyenes, ami élben látszik. Még nem biztosítottuk azt, hogy ez a profilegyenes az a mi síkunknak legyen a profilegyenese. Föl kell venni a profilegyenesen két pontot, az egyik pont a P pont, a másik pedig az F1 egyenessel alkotott metszéspont, ami a D pont lesz. Itt a második képe, itt pedig az első képe. Most már ismerjük a profilegyenest, egyértelműen megadtuk. És a rajzi munkával kész is vagyunk, mert a normálist már megrajzoltuk. A vonalak már ott vannak a rajzon, csak jelölnünk kell, hogy az ott a normálisnak képe, hiszen a normális első képe merőleges az első fővonal első képére. De ilyen egyenest, ami az első fővonal első képére merőleges, már rajzoltunk. Tehát a P ponton átmenő normális első képe, az megegyezik a P ponton átmenő első esésvonal első képével. Csak kiemelem egy kicsit és jelzem, hogy ez itt a normális első képe. Valamint a normális második képe merőleges a második fővonal második képére, és ilyen egyenest is rajzoltunk már, ami a második fővonal második képére merőleges. Ez a második esésvonal második képe volt, tehát a vonal már ott van a rajzon, csak jelezni kell, hogy ez a normálisnak is a képe, itt a második képe. Ezzel felvettük a síkot, és a P pontban elhelyeztük a sík valamennyi nevezetes egyenesét. Még azt figyeljük meg, hogy a sík dőlt helyzetű, ezt ellenőrizhetjük például kiszemelve valamilyen zárt idomot, például az ACP háromszöget, és ACP sorrendben körüljárva felülnézetben is óramutató járásával szemben haladok, illetve ACP sorrendben körüljárva elölnézetben is óramutató járásával szemben haladok, ugyanaz a körüljárási irány a két képen, ez jelenti azt, ebből tudjuk, hogy ugyanazt az oldalát látjuk a síknak. Vagy akár a profilhelyzetű szakasszal is ellenőrizhetjük, egyező jellegű két képét kell kapni, PD, PD, ez egy dőlt profilszakasz, és ezek szerint ez egy dőlt síkon van rajta. És azt figyeljük még meg, hogy a normális viszont, a dőlt helyzetű sík normálisa, az egy feszített egyenes. Ezt könnyen beláthatjuk, ha modellezzük a síkot. Tehát a normális az mindig ellentétes jellegű a hozzátartozó síkkal.